egy nagyon komoly elektromos paletta érkezik, de hát ugye ezeknek a fejlesztése, ahogy említettem, 5-6 évvel ezelőtt kezdődött, miközben meg egyre kevesebb figyelem volt a belső égésűeken, amiből egyébként finanszírozták ezt az egészet. Itt ennek mondjuk másik példa az e-golf, ugye, aminek szintén volt belső égésű, de volt elektromos verzió, és hát ez egy olyan döntés volt, amivel együtt kellett élnünk, hogy megszüntetik az e-appot, amit szerintem a mai napig egyébként nagy számban tudnánk értékesíteni. Az a kérdés, hogy a drágább európai munkaerőt azt hogyan tudjuk optimalizálni és versenyképességét tenni. Annál nincs borzasztóbb érzés, amikor akár mondjuk kedvezményt kell csökkentened, hogy lassítsd az értékesítést, mert hogy annyira sikeres a modell, hogy egyszerűen nem tudunk lépést tartani, és a bevezetés után fél évvel ott tart az, hogy már akár a jövő évi darabszámodat is eladnád. Az irányjelző mai adásának vendége Pap Zoltán, a Volkswagen márka igazgatója. Ha tetszett az adás, akkor iratkozz fel ránk YouTube-on, vagy bárhol, ahol a podcastjeidet hallod. Szia Zoli, örülök, hogy itt vagy. Szia! 2021-ben kerültél a Volkswagen márka élére, és nem sokkal később, 2022-ben volt egy felső vezetőváltás, akkor került ugye Diess helyett Oliver Blume, ha jól mondom, a Volkswagen CEO pozíciójába, aki azért egy markánsan más, vagy azért érezhetően más hitvallást képviselt, mint az elődje. Visszanézve, úgyhogy már belekóstoltál az előző és az utána következő korszakba is, mennyire éreztetted a váltást Budapesten? Hát Budapesten nagyon nem lehetett érezni ennek így a mindennapokban a hatását, de ugyanazt azt tudni kell nyilván, hogy Blume úr, ugye ő Volkswagen-es, tehát a Volkswagen csoportban nőtt fel, ő mondhatom, hogy kék a vére. És hát ugye a Corona ékszer Porsche márkától érkezett összességében, Diess úr pedig egy külső, egy versenytárstól érkezett, például külsős volt. Én azt gondolom, hogy ez mindenképpen pozitívum, hogy a Blume úr vette át, mert azért aki belülről jön, az sokkal jobban érzi, különösen, hogyha abban a rendszerben nőtt fel, sokkal nagyobb az elfogadottsága, sokkal jobban átlátja a súlyokat, a dinamizmusát a csoportnak. Ugye az előző rezsimnek a mondása mindent az elektromosra volt, azért sokkal árnyaltabb jelenleg a kép. Te személy szerint egyébként a magyar piacot látva és ismerve egyetértesz ezzel a hozzáállással? Én azt gondolom, hogy igen, és most nem a politikát akarom ebbe az egészbe belehozni, de én azt gondolom, hogy nekünk, mint Volkswagen, akár a gyárnak, akár nekünk itthon Magyarországon meg kell felelnünk mindig az aktuális törvényi előírásoknak, határidőknek, egyebek, és ebben a rendszerben kell mozognunk, és ezeket az igényeket, vagy ezáltal támasztott igényeket kell kielégítenünk. Az látszott egyébként, hogy kicsit konkrétumokat is mondjak, hogy azért az a elektromos autó felfutás, ez az egész rendszer átállás azért nem fog megtörténni 2035-ig. Ezért azt gondolom, hogy ez egy jó döntés, és abszolút a vevő igényeket figyelembe vevő döntés született. Ugye mondtad egy korábbi interjúban, hogy a piac lassabban reagál, hogy a döntéshozók tervezték, erre utalsz igazából most is. Ezt a 2035-ös enyhítést még időben meghozta az Unió, nem szenvedett, nem tudom, halálos sebeket az európai autóipar azzal, hogy volt azért jó néhány év, és most nem csak arra kell gondolnunk ugye ilyenkor, hogy milyen modellek jönnek ki, hanem hogy például a fejlesztési pénzeket honnan veszik el, és mondjuk a belső égésű motorokban, amikben bőven van még potenciál, mennyi figyelmet kaptak, azért hosszú távon annak is lesz majd hatása. Ennek már éreztük a hatását, és az látható volt, hogy azért a fejlesztési pénzek, főleg az elektromos modellpaletta, alváz, stb. Kialakítására mentek, és ez érezhető volt, hogy nagyon komolyan szorítja a költségstruktúra, hogy az eredményesség minél jobb legyen, hogy ezt tudják, ezt az óriási kutatásfejlesztésre szánt pénzt minél nagyobb legyen. Ezért nekünk azért ennek érezhető volt a hatása a sok megszorítás. Azt, hogy milyen sebet ejtett az európai autóipar, azt gondolom, hogy mindenképpen ejtett, mert nyilván elindult a fejlesztés egy irányba, és nyilván ez nem tavaly történt meg, hanem 6-7-8 éve, és ennek a hatása, a termékei ugye most fognak jönni, tehát elég most, hogyha csak az ID Polo-ról, vagy akár a házon belüli márkáknál a hasonló kategóriai modellekre gondolok, vagy akár nekünk érkezik majd az ID Cross, meg az ID Tiguan, tehát hogy egy nagyon komoly elektromos paletta érkezik, de hát ugye ezeknek a fejlesztése, ahogy említettem, 5-6 évvel ezelőtt kezdődött, miközben meg egyre kevesebb figyelem volt a belső égésűeken, amiből egyébként finanszírozták ezt az egészet.
Az európai autóipar pedig láthatóan azért most bajban van. Egyrészt, hogy belassult a belső égésűeknek a fejlesztése, és közben megjelennek ugye új versenytársak, akik viszont rettenetes erővel, dinamikával, minőségben érkeznek. Ha már beszéltünk az ID Pólóról, pont tegnap kanyarodott ki elénk egy e-app, és az például, hogy miközben az egyik oldalról mindent az elektromosra, de közben pont az e-app került kivezetésre, és ezért az ID3 hát egy nagyságrendekkel nagyobb tétel volt, miközben az e-appból, meg ugye a Skodás tesójából, a Citigoból gyakorlatilag ami megjelent a piacon, azt abban a pillanatban lerabolták. Tehát úgy tűnt, hogy ami működött, abból meg azt a szőnyeget meg valahogy kihúzták az elektromos előretörés alól. Igen, és itt ennek mondjuk másik példa az e-Golf, ugye, aminek szintén volt belső égésű, de volt elektromos verzió is. Hát ez egy olyan döntés volt, amivel együtt kellett élnünk, hogy megszüntetik az e-appot, amit szerintem a mai napig egyébként nagy számban tudnánk értékesíteni. Akkor az volt a döntés, hogy egy külön modellpaletta épül elektromosokból, és egy külön nyilván a belső égésűekből, és hogy nincs ilyen közös platformos történet. Az idő meg igazolta, amit igazolt. Ugye a Golf nemrég ünnepelte az 50. születésnapját, és miközben ugye dolgoztunk még korábban, amikor én ügynökségi oldalon voltam Golf bevezetéseken, és akkor azért sokszor szóba került, hogy lehet, hogy az utolsó lesz, és akkor úgy fussunk neki majd a kampányüzenet megformálásának. Most az látszik, hogy a Golf marad, viszont egy nagyon komoly változás, hogy a gyártását meg át fogják helyezni a jelek szerint a tengeren túlra, és a Wolfsburgi gyárból hiányozni fog a Golf. Van-e Wolfsburg Golf nélkül, van-e Golf Wolfsburg nélkül? Ez nyilván egy érzelmi kérdés, de ami a racionális kérdés ebből, hogy látod, és hogy látja a piac, és hogy látja a központ Európában is, ezen belül is mondjuk Európa fejlettebb részén, mint amilyen Németország, lehet még egyébként hatékonyan, költséghatékonyan a challenger márkákkal felvenni a versenygyártásban, gyártási költségekben elsősorban? Hát én azt gondolom, hogy ez az európai autógyártás alapvető kérdése, hogy amíg a konkurensek lényegesen olcsóbb költségstruktúrával gyártanak autót, sokkal gyorsabb fejlesztéssel, akkor az a kérdés, hogy a drágább európai munkaerőt azt hogyan tudjuk optimalizálni és versenyképességét tenni. Igen, tehát egyrészt, hogy válaszoljak, a Golf továbbra is marad, 35-ig biztosan. Ez tény, hogy egyébként át fogják rakni, át fogják helyezni a gyártást Mexikóba, de Wolfsburgba pedig nyilván változtatni kell, és rugalmasabbá kell tenni az egész rendszert, mert az látható, hogy ilyen költségstruktúrával hosszú távon ez nem lesz működőképes, illetve nem lesz profitábilis. Ez szerintem most a legnagyobb kérdés, amit szerintem a menedzsmentnek át kell verni tulajdonképpen a rendszeren. De én azt gondolom, hogy ebben egyébként egy pozitív fejlemények vannak, hiszen azért már történtek leépítések, azért ezek előre tervezettek voltak, és hát meg kell szoknunk, igen, hogy nem arról szól, mondjuk az elmúlt 50 évben nagyon ilyet nem hallottál, hogy gyárat zár be egy márka, vagy akár a Volkswagen, de most ez a helyzet van, ami egyébként más márkáknál megszokott, csak nyilván a Volkswagen házatájáról nem lehetett eddig ezt hallani, de ez azt gondolom, hogy alapvető kérdés, hogy a jövőben hogyan fog működni majd ilyen költségstruktúrával a márka. Azért nagyon fontos különbség szerintem az is egy gyártás áthelyezésnél, vagy akár egy gyárbezárásnál, hogy nem arról van szó, hogy mondjuk azt mondja az Audi, hogy akkor mostantól mindent Győrben gyártunk az olcsóbb, nem tudom, magyar munkaerő miatt, hanem azt szerintem az Unió is belátta, meg akár a szakszervezetek is, hogy itt van egy olyan fenyegetés, meg érkezik egy olyan támadás, nevezzük most akkor így Kína felől, ahol nem arról van szó, hogy itt a feltétlenül a profit éhség miatt, mert régebben azért lehetett vádolni nagy gyártókat, hogy ez sem elég, és semmi sem elég, és akkor még rúgjunk ki, és még szűkíts, hanem igazából kicsit drámaian fogalmazva a túlélésről van szó, és egyáltalán a versenyképesség fennmaradásáról, és ezért talán egy picit rugalmasabban is ítélik meg ezeket az egyébként 10-15 éve drasztikusnak ható változásokat. Hát igen, ugye volt egy aranykor, amikor ugye szárnyalt a piac, Kína is folyamatosan növekedett, és abban rettenetes komolyan vette ki a Fauvier részét, és hát egy ilyen aranykor volt tulajdonképpen Wolfsburgban is, de megváltozott a helyzet. És ezt meg kell érteni egyébként mindenkinek, Németországban is, meg akár Franciaországban is, hogyha azt akarjuk, hogy ez fennmaradjon, akkor viszont változtatni kell. És én úgy gondolom, hogy főleg ugye a Blume úr vezetésével azért
tavaly előtt év végén ugye már megtörtént a megállapodás a szakszervezetekkel, tehát ez a alapvetése volt annak, hogy egyáltalán jövőben tudjunk gondolkozni, hogy ezeket a költségstruktúrákat bizony át kell gondolni, és kell akkor csökkenteni kell, mert nem ugyanaz a pályán játszunk a versenytársakkal. Korábbi interjúban azt mondtad, hogy a Volkswagennek nem kell félnie senkitől. Hogyha az egyik oldalról olvasom, akkor ez egy picit arrogáns, ha az egyik oldalról olvasom, akkor egy picit óvatosságra intő, és egyébként lehet magabiztos is. Miközben ugye beszéltünk arról, hogy érkeznek például kínai márkák, challenger márkák. Hogyan lehet ezt úgy érteni, hogy nem kell félnie senkit, hogy ettől ne legyen egy kényelmesség benne, hogy a box nyelven, hogy az ember ne eresssze le a kesztyűt ezekben a szituációkban, és hogy valóban ebből az erőből, méretből, tradícióból erőt tudjon meríteni, és ne kényelmesen hátradőljön. Én egy picit visszamennék, és tényleg lehet arrogánsnak gondolni ezt a mondatot, de nem az, és nem annak szántam. Ha egy kicsit visszamegyünk időbe, akár mondjuk még a dízelügy kapcsán, hogyha onnan elindulunk, ugye ott volt egy ügy, ugye ez végigment tulajdonképpen nem csak a Volkswagenen, hanem a komplett európai autóiparon tulajdonképpen, mert így úgy azért mindenhol voltak ilyen ügyek. És az autóiparág, az autógyártók belekerültek egy ilyen védekező kommunikációba, védekező mechanizmusba, ahol így nekünk magyarázni kellett az elmúlt időszakot. És jönnek az új versenytársak, akik menők, szexik, akár még technológiában egy picit jobbak is, és akkor nagyon hirtelen elkezdenek minket leírni a közvélemény oldaláról, a vevők oldaláról, akár sajtó oldaláról, hogy hát ezekkel az új versenytársakkal mi nem tudjuk majd felvenni a versenyt. Ugyanakkor, ha megnézzük a számokat, akkor az látszik, hogy Európában nagyon komolyan, stabilan piacvezetők vagyunk. Dél-Amerikában rettentesen növekszik a márka. Kínában, ahol egyébként a legtöbb európai márka elhagyja a piacot, ott mi nem ezt a döntést hoztuk, hanem beleálltunk a harcba, és kifejezetten a kínai piacra most szinte egy teljesen új modellpalettával érkezik a márka, és egyébként nem tudom, mennyire tudják a nézők, de hogy 2 márka van összesen Kínában, aki 2 millió felett értékesít autókat, abban az egyik a BYD, a másik a Volkswagen. És nem tudom, hogy tudják egyébként a nézők, hogy ebben az évben egyre a Volkswagen piacvezető Kínában. Tehát, hogy igenis megvan az a erőnk, hogy azért ne féljünk az új versenytársaktól. Hogyha az európai piacot nézem, én mindig a kereskedőkkel, mikor találkozom, és elmondom nekik, hogy én nem vagyok olyan hosszú ideje Volkswagen-es, mint ők, de hogyha most én végignézem az elmúlt 15-20 évnek csak a rangsorát, hogy melyik évben ki hogy szerepelt, mely márka hogy szerepelt, akkor mindig voltak komoly versenytársak, akár nyugat-európaiak, amerikaiak, franciák, mindig volt egy komoly versenytárs, vagy akár több is, de azért a Volkswagen mindig ott volt a dobogón, vagy dobogó közelben, vagy akár első is volt, második. A versenytársak változtak, de az a stabilitás, amit akár a magyar piacon, vagy akár Európában mi tartottunk, azt mindig is tartottuk. És én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos, és ezt mondom, hogy ezt a kísértőségünket kell félretenni, és ez nem arrogancia, hanem én azt mondom, hogy igenis bíznünk kell a márkában, bíznunk kell a kereskedői hálózatunkban, meg az importőri szerepben, hogy van bennünk annyi erő, hogy ezeket az új versenytársakat, felvegyük majd a versenyt. Ugye mondtad, hogy Kínában felvettétek a harcot, miközben ez egy olyan speciális harc, hogy igazából egy nagyon együttműködésen kell, hogy alapuljon, mert hogy Kínában másképp nem nagyon lehet érvényesülni, és egy nagyon más modellpaletta is van ebben az országban. Van olyan modell egyébként Kínában, amit szívesen látnál az európai piacon? Vagy miben különböznek ezek az Európában elérhetőktől? Hát nyilván ez a kínai piac az egy nagyon érdekes, nagyon más prioritással vannak az ottani ügyfelek. Nem biztos egyébként, hogy azt mondom, hogy az összes jöhetne, mert hogy az európai az meg egy sokkal, inkább azt mondom, hogy minőségben, komplexitásban azért egy nagyon nehéz piac, és nem véletlenül a kínai márkák szinte utoljára Európába jönnek, mert hogy ez egy sokkal nehezebb piac, mint akár a kínai, vagy akár Dél-Amerika, vagy azért nemzetközi piacok. Úgyhogy, de én inkább azért szurkolok, hogy a Huawei legyen nagyon-nagyon sikeres Kínában, mert hogyha nagyon sikeres Kínában,
az összteljesítményre is nagyon komoly hatással van. Térjünk át Magyarországra. Most már ugyan április közepén járunk, de talán még nem idejét múlt, és érdektelen beszélni arról, hogy milyen évet zártatok 2025-ben. Én azt gondolom, hogy egy jó évet zártunk, habár valamennyit csökkent a piaci részesedésünk, ezt el kell ismernünk. Ez igazából annak volt betudható, hogy több olyan modell, ahol jól adtunk el, a gyártási kapacitásokat nem tudtuk növelni, tehát nem tudtunk annyi autót üzembe átadni, amennyit szerettünk volna. Van ennél bosszantóbb dolog? Hogy tudod, hogy el tudnál adni még nem tudom 300 valamit, hogyha... Nincs. Tehát annál nincs borzasztóbb érzés, amikor akár mondjuk kedvezményt kell csökkentened, hogy lassítsd az értékesítést, mert hogy annyira sikeres a modell, hogy egyszerűen nem tudunk lépést tartani, és a bevezetés után fél évvel ott tart az, hogy már akár a jövő évi darabszámodat is eladnád. Tehát, hogy ez bosszantó. Tehát én, aki értékesítéssel foglalkozom, ennél rosszabb szerintem nincsen, és ez a minden porcikám ellentmond ennek, de sajnos néha ilyen lépéseket is meg kell tennünk. És ugye, bocsánat, nem abban a korszakban vagyunk, mint mondjuk a Covid idején, vagy annak az utóhatásában, ahol mindenhol várni kellett, hanem azért most elképzelhető, hogy valaki azt mondja, hogy itt viszont lesz, nem tudom, 2 hónap múlva. Köszönöm szépen, Zoltán. Így van. A Covid nagyon érdekes, vagy akár a chiphiány idején, ott teljesen meg kell fordítani a gondolkodásunkat, ott azt kérdeztük, hogy mit tud gyártani a gyár. És lehet, hogy előző héten Golfot rendeltünk, a következő héten pedig Saránt rendeltünk, aztán utána Appot rendeltünk, mert azt tudták gyártani. És azt mondtuk a kereskedőnek, hogy gyerekek, ez van. Ezen a héten ez van. És ezt adtuk el. Tehát az is egy nagyon érdekes helyzet volt. Visszatért a Henry Ford féle modell, hogy bármilyen autót tudunk adni, amennyiben fekete T-modellt szeretne, abszolút, igen. Abszolút. Tehát, hogy nagyon-nagyon érdekes volt ezt megélni. De valóban az, hogy ha nem tudunk elég autót kapni, miközben egyébként látjuk, hogy tudnánk eladni, azért az nagyon-nagyon bosszantó. De egyébként alapvetően sikeres volt az év. Nyilván azért SUV-ban nagyon erős modellpalettával rendelkezünk, főleg ott a T-Roc, Taigo, T-Cross Trio azért nagyon-nagyon jól szerepelt, ott piaci részesedést tudtunk növelni. A Passat ugye továbbra is piacvezető a szegmensében, több mint 35%-kal, ha jól emlékszem. De talán amire a leginkább büszkék vagyunk, hogy a privát szegmensben, tehát a privát ügyfelek esetében a Volkswagen volt a legjobb európai márka a tavalyi évben. Erre mi azért ezzel kapcsolatban korábban elkezdtünk dolgozni. Ugye alapvetően a Volkswagen is egy ilyen céges autónak volt titulálva, de azért egy másfajta kommunikációval, termékpalettával, egyedi árakkal, finanszírozással azért nagyon-nagyon tudtunk növekedni, ott közel 5%-ra növekedtünk piaci részesedésben, és ebben az évben már szinte biztos, hogy ezt meg fogjuk fejelni, úgyhogy én nagyon optimista vagyok. Személy szerint mennyire fáj a szíved a Touareg kivezetéséért? Nagyon. Röviden. Én azt gondolom, hogy egy fantasztikus modell volt, vagy még azért van még egy pár autónk, amit el szeretnénk adni. Nagyon fáj a szívem azért, és idehoznám még az Arteon családot is, mert egyébként nagyon jól megtaláltuk mind a 3 modellnek azt a piaci szintet, piaci részt, ahol nem a volumen márkák vannak, de még nem a prémium márkák vannak, hanem volt egy nagyon jól betalált vásárlói rétegünk, és hát ez nagyon fog fájni image-ben, árésben, volumenben, hiszen azért ezeket nagyon-nagyon nehéz ezt pótolni, ezt az elvesztett darabszámot. Azért a Touaregnek azért volt egy presztízs, és akkor egymás mellé hiába nagyszerű autó egy Tiguan és egy Tiguan, meg egy Touareg egymás mellett, azért, hogyha valakinek van rá pénze, és mondjuk így nem tudom, mondjuk így szereti a tesztoszteront, meg a robusztusságot, akkor egy ilyet, hogy melyiket választotta. Beszéltél az SUV-kről, és azt mondja, hogy 2 adással korábban volt az irányjelző vendége Vakler Tamás, a Porsche Hungária ügyvezetője, aki mondta, hogy az első hónapokban előfordult az is, hogy már 7-essel kezdődött az értékesített autókban az SUV-knek az arány, tehát 70% felett volt. Te mire vezeted vissza ezt az SUV lázat? Én próbáltam készülni, és nagyon sok érvet találtam, hogy miért választják az emberek az SUV-t. Te mire teszed a voksorat ebből? Összehasonlítva szerintem az európai piaccal, szerintem ott az ottani vásárlók az igényeinek megfelelő autót vesznek.
Tehát, hogy erre mondjuk a legjobb példa szerintem az 5 ajtós Golf, ami még mindig nagyon-nagyon nagy darabszámban kerül értékesítésre. Magyarországon arányaiban sokkal kevésbé. A Szerintem Magyarországon, ha valakinek egyébként elég lenne egy Golf, de mivel hogy a divatot látja, akkor már Tiguan vagy T-Roc-ot fog vásárolni, mert az SUV. És ez látja a szomszédnál is, és egyébként nagyon jól meg tudja magyarázni, hogy fentebb ülök, nagyobbnak érzem magam, jobban kilátok, kényelmesebb a kibeszállás. Biztos, Igen, biztonságosabb. nem hiszen magasabban ülök, úgyhogy én azt gondolom, hogy Nyugat-Európában inkább a valós igényeknek megfelelő már modelleket választanak, és nem a divat irányzatot. Ugye a 2026-os évnek egy sikeres 25 után az volt az egyik első híre, hogy elég komoly átalakításon ment át az árstruktúrátok, és én elég sok az utcahangja, népembere típusú fórumot olvasok, autókkal kapcsolatban is, és amikor mondjuk tényleg az utcaembere linkel be egymás mellé, talán egy Passat és egy ID.5-ös volt összehasonlítva egymással gyakorlatilag azonos felszereltséggel, és azt mondta, hogy figyelj, itt igazából nem arról kell beszélgetni, hogy mikor fog megtérülni, mert nagyjából nem tudom, a 10. tankolásnál, nyilván most túlzok, de hogy tényleg az a hatalmas ugrás, amit meg kellett hozni kvázi a kényelmetlenségen túl, még hogy valaki elektromosba üljön át, az jelentősen lecsökkent, és tényleg igazából már egy preferenciális döntéssé vált, és főleg, hogyha az ember mondjuk a tankolásnál tud optimalizálni, akkor az még külön izgalmas lehet. Szóval ez mennyire volt kényszerszülte döntés, megérett most már a technológia, a gyártási számok, hogy ezeket az árakat kicsit közelebb lehetett hozni a földhöz, mennyire lehet fenntartani ezeket az árszinteket? Ez nem csak az elektromos modelleknél volt így, hanem a belső égésűeknél, amit mi december elején kommunikáltunk a kereskedői hálózatnak, ott is történtek nagyobb kedvezmények bejelentése, ugye az elhíresült póló történet is ott kezdődött valójában, és januárban kommunikáltuk az elektromos autókat. Igazából nem az, tehát eddig is próbáltunk, sokszor azt mondják, hogy bezzeg azért csináltuk ezt, mert itt vannak a kínaiak. Nem, ezt magunk miatt csináljuk, tehát nyilván mi is szeretnénk minél olcsóbban értékesíteni, mert hát látjuk, hogy azért az igenis számít, hogy milyen áron adsz el, de hogy most át tudtunk törni egy falat, meg egy kicsit másképp is árasztunk, és másképp is árazzuk, vagy adunk kedvezményeket az elektromos autók iránt, és azt láttuk hogy egy új lépcsőstruktúrát próbálunk bevezetni, és most végre át tudtuk törni. Gyári oldalról is nagyobb nyitottság volt, rettenetesen sokat elemeztük a piacot, hogy egyébként mik az induló árak, milyen nagybani kedvezményeket adnak a versenytársak, és akkor sikerült ezt a csökkentést elérnünk, úgyhogy ennek egyébként már van jele, tehát például márciusban már 100 darab fölött adtunk el elektromos autót, úgyhogy én azért bízom benne, hogy ez a lendület azért tovább fog menni, és át fog menni az, hogy azért a Volkswagen a nem drága autókat értékesít, mert ezzel még mindig küzdünk. Arra most nem térnék ki, hogy most az elektromos piac miért lassabban fejlődő, akár Magyarországon, akár Európában, mert rengetegszer visszatér ez a kérdés. Viszont ami érdekelne, az a plug-in hibrid modelleknek a sorsa és a jelene, mert pont abban az időszakban, amikor megérkeztek a Volkswagen koncernbe, hogyha jól mondom, most már talán a 3. generációs plug-in hibridek, amik már ilyen 100 km környéki tisztán elektromos hatótávolsággal rendelkeznek, ezzel párhuzamosan már ezeket nem zöld rendszámmal értékesítik az emberek, és például a parkolás már egy anyagi terhet jelent, a céges autóknál is azért egy más elbírálás alá esik. Szóval látják az emberek ebben a rációt, hogy azért viszont 100 kilométer az már a városban mindenképpen, de már az agglomerációból is teljesen tisztán elektromos üzemeltetést jelenthet. Adtok el ilyen autókat, csökkenő, stagnáló, hogyan néz ki a piac most? Megint ketté választanám a történetet, mert amikor még ugye zöld rendszámos volt egy plug-in hibrid, és hogyha Budapesten jártál, akkor nagyjából 10-ből 8 zöld rendszámos autó azért valami fajta német prémium márka, szép nagy darab autója volt. És én megértem a szabályalkotókat, hogy
hogy erre azért támogatások, meg zöld rendszám, meg ingyen parkolás, és valószínűleg az utóbbi volt egy nagyon hívó szó egyébként ezeknek az ügyfeleknek, hogy azért ez az ekkora kategória autóknál azért az a 30-40 kilométer, ami szerintem még annyi se volt valójában, zöld rendszámmal, az ingyen parkolás azért valóban, tehát nem biztos, hogy ez volt a szándéka egyébként a törvényalkotóknak, hogy ezért legyen zöld rendszám. Cégautóadó azért az is egy elég Hát jelentős igen. Főleg tétel egy volt. ekkora autónál. És azért fáj a szívem ebben a kérdésben, meg hogy amit te is mondtál, hogy a mostani generációs plug-in hibridek viszont avval a 100-120 kilométeres hatótávval már megérdemelnék egyébként ezt a fajta támogatást, mert ez most már valóban tud olyat, amit te is mondtál, hogy 100-120 kilométer az már egy nagyon értelmezhető távolság, főleg akár Budapesten, vagy az agglomerációból bejöve Budapestre, hogy akár tényleg meg tudja tenni az egész távot akár elektromosan, és ezért ez egy óriási szívfájdalom, hogy mostanra nem lehet zöld rendszámos egy plug-in hibrid, miközben egyébként a piac meg ott van, 24-ről 25-re 25%-kal növekedett, az első 3 hónapban idén pedig megduplázódott az első 3 hónap alapján a plug-in hibrid értékesítés a piacon. Ebben nyilván azért komoly szerepet játszanak az új versenytársak, de azért mi is azért egy komoly palettával vagyunk, vagy akár házon belüli kollégák is, tehát hogy mostanra ért oda szerintem el a plug-in hibrid technológia, hogy egy nagyon jó alternatív vagy átmeneti választás lehet, aki még nem mer mondjuk elektromost választani. Azt gondolná az ember, és nyilván most azért, hogyha ugye néhány nappal vagyunk az interjú felvételekor, a választások után rengeteg dolga lesz majd az új kormánynak is, de hogy nem tűnik megugorhatatlan feladatnak, amikor már tényleg, ami ilyen plug-in hibrid típusú autó, ahhoz már alkalmazás van, az pontosan tudja, hogy mennyit mentél elektromosan, és mennyit mentél benzinnel, hogy az év végén valahogy ez az adat ez lekérésre kerüljön, és az alapján akár sávosan lehessen mondjuk cégautót, vagy ha valaki tényleg 100%-ban elektromosan használta az autóját, akkor miért ne lehet? Tehát, hogy szerintem ez nem tűnik egy megugorhatatlan feladatnak, hogy ez valamennyire igazságosan legyen. Most így a vízzel együtt a gyereket is kiöntötték. Abszolút, de mondom, akik ezt korábban használták, tehát látva azt az ügyfélkört, érthető egyébként, valahol érthető a döntés. Nagy kár, hogy ez addigra, amikor meg már jöttek azok a plug-in hibrid verziók, amik valóban azért egy komoly teljesítményt tudnak elektromosan leadni. Beszéltünk az elektromos átállásról, beszéltünk arról, hogy az e-Apple-ot felváltotta ugye a Volkswagen márkánál először kvázi önálló modellként az ID.3, és az ID.3 bevezetésének volt egy ilyen, hát nem annyira szerencsés melléksztoria, hogy egyszerűen a szoftveres fejlesztés nem tudta utolérni az autót, és voltak erről cikkek, hogy nagyon sok autó állt az udvaron, és várta, hogy megérkezzen az update, és ezzel párhuzamosan, vagy ezután most azért azt láttuk, meg az látszik a piacon is, meg a márkán modelljeiben is, hogy utolérte magát a fejlődés, és amikor majd bármilyen független tesztet megnéz az ember, akkor már nem látja azokat az akár laggokat, befagyásokat, amik korábban voltak. Az autó egyre inkább szoftver, az autók közötti különbség egyre inkább a szoftver közötti különbség a megélésben, és a Volkswagen csoportnak volt egy nagyon nagy vállalása, hogy csinál majd egy saját szoftverfejlesztő céget, ez volt a CARIAD. Nagyon sok pénz ment bele, nem ez tűnik most éppen a helyes útnak, ezért most a Riviannal együttműködve próbálnak egy új platformot létrehozni, ami majd ilyen 2027 környékén kerül az előtérbe. Mit vár a Concern és te személy szerint ettől a váltástól? Megint csak visszamennék egy picit az időbe, és hát valóban ugye, amikor ID.3 bevezetésre került, ugye a Volkswagen egy autógyártó volt, nem szoftverfejlesztő cég. És akkor született egy döntés, ahogy általában szerintem az akkori reflexek alapján, hogy házon belül tartunk mindent, és mi majd magunktól. És hát nyilván ez egy olyan teljesen új terület volt, ahol nem volt tapasztalat. Autót nagyon jókat tudtunk gyártani szerintem, és tudunk a mai napig, de a szoftver az egy teljesen más műfaj. És hát ennek nyilván vannak buktatói, és hát sajnos azért az be kell vallani, az ID.3 bevezetés kapcsán azért voltak problémák, ez tény. Viszont az is látszik egyébként, hogy azért a sok munkának, befektetett energiának, pénznek azért van már jele, hiszen azért ezek a szoftver problémák az ID modellek esetén szinte teljesen eltűntek.
ID7 például erre a legjobb példa, ahol a szaksajtó egyértelműen kimondta, hogy a legjobb elektromos modellünk, és semmifajta szoftver problémát nagyon nem tapasztaltak. És nagyjából az első visszajelzések az ID Polo kapcsán ugyanez. Tehát, hogy már igazából sokkal inkább megint arról beszélnek, hogy a vezethetőség, a rekuperáció, maga az autó milyen, és már nem esik arról szó, hogy miért rossz a szoftver, és ez a legjobb szerintem. És én ezt várom el a Rivian együttműködéstől, hogy nem a szoftverről fogunk beszélni, mert az működik, és az jó, hanem megint arról beszélünk, hogy milyen az autó. És innentől kezdve az most, hogy elektromos autó, vagy belső égésű, az már mindegy. Ja, van egy másik kategória, ahol azt mondják, hogy azért, hogyha nem kell beszélni róla, ez a labdarúgó meccseken a játékvezető. Ezzel nagyon frappáns átkötéssel hoznék szóba egy elég hosszú idő óta fennálló kollaborációt, ami a Volkswagen, illetve az FTC, a Ferencvárosi Tornaklub labdarúgó csapata között áll fönt. Egy ilyen nemzetközi vizibilitással is rendelkező klub esetében, mint amilyen a Fradi, mennyire presztízs kérdés ez a Volkswagen számára, és mennyire tudjátok ezt az együttműködést, ugye mondtad, hogy értékesítéssel foglalkozod, üzleti lehetőségekké konvertálni? Annyira nemzetközi egyébként, hogy ez alapvetően gyári kezdeményezés volt. Tehát, hogy Wolfsburgban is látszott az, hogy a Ferencváros Európa Liga csoportkör, BL csoportkör ben folyamatosan szerepel, és igazából ugye a futball az a Volkswagen a csoporton belül, tehát minden márkának nagyjából megvannak azok a főbb sportvonalai, amiket szponzorál, és a Volkswagen a futball márka tulajdonképpen. És egy gyári kezdeményezés volt, hogy esetleg nem gondoljuk úgy, hogy szeretnénk támogatni, és hát úgy gondoltuk. És hát azt gondolom, hogy egy nagyon hosszú együttműködés, most már tényleg több éve együtt dolgozunk, és én azt gondolom, hogy ez egy rang, hogy a legnépszerűbb, legnagyobb futballcsapatot támogatja a Volkswagen. Azt gondolom, ez a Ferencvárosnak is egyébként legalább annyira fontos, hogy egy ilyen világmárka állt a csapat mellé. Nézettségben például nagyon-nagyon jó számokat hoz. Látható az, hogy azért az elmúlt időszakban azért megnövekedett a helyszínen a szurkolóknak a száma, egyre több család jön ki, tehát ez nekünk nagyon-nagyon fontos. És én azt is el kell mondani, hogy egy nagyon kemény jóváhagyási folyamaton ment keresztül ez évről évre, minden évben, hogy ezt a jóváhagyást mi megkapjuk a gyárból. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenképpen van hozadéka mind a két félnek, és nyilván egyéb programokat is csinálunk a klubbal, úgyhogy, és természetesen egy presztízs kérdés, tehát azt sem szabad hallgatni, hogy azért egy Ferencváros, én azt gondolom, hogy ez egy presztízs. Az elmúlt időszakban nagyon erős volt Magyarországon az élsportban a TAO hatás, illetve jelen volt az irányított szponzorációknak a jelensége is, és emiatt ugye részben áthallásban foglalkozom sporttal is, de hogy az volt a megélésem, hogy nagyon sok klubnál pontosan ezeknek a kötelezősége, és nem mindig piaci alapúsága miatt, így nem is nagyon tudták, hogy mit is kell ebből visszaadni. Hiszen ez a pénz, ez jön. Tehát, hogy elindulok, akkor ezt így megkapom, és akkor azt mostantól majd arra fordítom, amire szeretném. A Ferencvárosnál azért tényleg, hogyha kimegy egy ember egy mérkőzésre, és tényleg bíztatok, aki régen volt, mert hogy nagyon más élményt kap, mint amit akár még a régi Üllőúti stadionban, azért látszik, hogy nagyon sok berögződött szokást ők másképp közelítenek meg, és próbálnak szórakoztatni. Amire ki akartam volna lyukadni a hosszú kérdés végén, hogy a szponzorációban az, hogy őket be lehessen vonni, meg lehessen mozgatni, is látszik ez a nyitottság és együttműködés és európai működés, hogy lehet bennük gondolkodni? Abszolút, hiszen az egyéb ilyen, egyébként ez gyári elvárás is, tehát a gyár nem azt várja el tőlünk, hogy a nadrágra vagy a mezre felkerüljünk, meg menjen 2 hirdetés a leden, a pálya mentén, és le van tudva. Hanem igenis nekünk aktivitásokat kell pluszban a Ferencváros. Tehát ez egy gyári elvárás, hogy a plusz aktivitásokat csináljunk közösen a klubbal, akár női labdarúgással, vagy akár CSR tevékenység, vagy bármi egyéb tekintetében, mert ez, ami szerintem egy nagyon komoly hozzáadott érték lehet azon kívül, hogy megy a hirdetés.
A szerencse ebben az többek között, hogy a Ferencvárosnál az egy külön stáb van erre, akik akár a CSR tevékenységükben segítenek, vagy akár a aktivitásokban a Mit lehet stadion csinálni környékén. CSR fronton egy Fradival például? Ó, nagyon sok mindent. Rászoruló gyermekek például mérkőzés látogatás, találkozás a csapattal, bemenni az öltözőben, és hát voltunk olyan szerencsések, hogy volt, az elnök úr vezetett minket körbe. Azért ez azt gondolom, hogy egy külön nagyon jó alkalom és gesztus volt a klub részéről, úgyhogy nagyon-nagyon sok mindent lehet csinálni, úgyhogy, és ez, ahogy mondtam is, ez egy kötelezettségünk is a gyár felé. Egy picit most kanyarodjunk már át az értékesítői vénádra, meg a te pályakörre. Zárjuk le a Volkswagen-es ügyeket azzal, hogy beszéltünk arról, hogy nem kell félni senkitől, beszéltünk arról, hogy a Volkswagen nem olyan drága, mint az emberek gondolják. Ha most valaki megtalált téged, hogy autót szeretne vásárolni, és az a kérdés, hogy miért a Volkswagen mellett döntsön egy akár Magyarországon jelenlévő régi patinás márka, vagy egy új Challenger márka mellett, akkor milyen érveket sorakoztatnál föl? Hát azt például, hogy mi az elmúlt 50-60 évben itt voltunk, és szerintem itt is leszünk a következő 50-60 évben, és én azt gondolom, hogy egy olyan csúcs európai minőséget vásárol, ami dizájnban is, szoftverben is, teljesítményben, a a vezetési élményben olyat ad, amit szerintem más európai vagy akár világmárka nem tud. Mennyire vannak tisztában Magyarországon az emberek szerinted az olyan fogalmakkal, mint a TCO, mint a Total Cost of Ownership, hogy az autó teljes fenntartásának a költsége, amit most olcsóbban megveszek, azt mennyiért tudok eladni? Hogy mondjuk mit számít az, hogy hány hivatalos Volkswagen márka szerviz van, hogy Budaörsön van egy több tízezer négyzetméteres raktár, ahonnan aznap megérkeznek még az alkatrészek versus 3 hétig várok egy ablaktörlőt, tehát hogy ezekkel meg lehet győzni? Lehet hatni mondjuk egy ilyen vásárlóra, vagy árcetli fókusz van, és aztán majd utálunk a vízözön? Új vásárlót szerintem nem nagyon, tehát ott nagyon fókusz van, vagy akár, hogy mit mondott a szomszéd. Am, Ezekkel akkor tudunk érvelni, amikor már van tapasztalat. Tehát, hogy akár velünk, akár versenytársal. És ugye régi mondás ugye, hogy a második autót ugye mindig a szerviz adja el, és ez tényleg így van, és óriási köszönet ezért a vevőszolgálaton dolgozó kollégáknak, hogy azért egy nagyon komoly ügyfélkörrel rendelkezünk, mert ezek igenis számítanak. Tehát igenis számít, hogy hány szerviz van az országban, hogy akár másnapra ott van az alkatrész, hogyha nincs egyébként raktáron azonnal. Tehát, hogy ez akkor, ha már van tapasztalat. A TCO tekintetében ott az megint egy másik történet, mert többször próbálkoztunk egyébként akár ilyen privát leasing konstrukcióval, ahol az ember fizet egy havi díjat 3 évig, majd 3 év után lecserél egy új autóra az autót. És hát kiszámolták, hogy hú, ez milyen drága. De amikor meg elkezdtük azt így felvezetni az ügyfeleknek, hogy egyébként kiszámolod-e, hogy a következő 3 évben mennyibe kerül neked az autó, a szerviz, biztosítás, stb., adók, stb., akkor sokszor azt mondták, hogy hát azt inkább nem is szeretnék kiszámolni, mert nem akarnak szembesülni azzal. Tehát, hogy én azt látom, hogy a nagy többség azért nem gondolkozik így, hanem azt látja, hogy ha új vásárló, akkor az ár, meg hogy milyen imidzse van, mi van az ő fejében a márkáról, de hogyha már visszatérő ügyfél, akkor nyilván tudja már azt, hogy mit fog venni, kitől fogja venni, és nyilván egy pozitív tapasztalata van mondjuk a 3-4-5-6 évben, amikor már a mi márkánkat használta. Hát reméljük, hogy meggyőztük a kedves nézőket is. Ugye most már 5 éve ülsz a Volkswagen márkaigazgatói székében, előtte a Seat Cupra márkaigazgatója voltál. Talán még emlékszel rá, és a kérdés még megpendít húrokat. Mi volt a legnagyobb váltás neked a mindennapi munkában, mentalitásban, hozzáállásban, hogy egy kisebb Challenger márkából átülni olyan szempontból mindenképpen a koncern korona ékszerében, hogy volumenben a Volkswagen a legkomolyabb? Elsőlegesen az volt, hogy a Seatnál azért nagyon komoly hullámvölgyből jöttünk ki, és ott egy nagyon ott újra kellett mindent építeni, elsősorban akár az importőri csapatra gondolok, vagy akár a kereskedői hálózatra. És ott én úgy nagyon minden részlettel kapcsolatban tisztában voltam, és nyomtam keresztül, és nyilván egy kisebb csapat, kisebb kereskedői hálózattal egy teljesen más munka volt. Én ott belefolytam szinte mindenbe. Amikor az a megtiszteltetés ért, hogy Volkswagen márkavezető lehettek, akkor hát nyilván a márka nagyságából fakadóan
nem tudtam minden részlettel tisztában lenni, és őszintén nem is akartam. Nyilván az elején volt egy áttekintése, hogy mivel hogy állunk, de hogy ezt nem lehet úgy csinálni, mint egy Seat Cuprát. Sokkal inkább fontos volt a legfontosabb irányelvek, vagy stratégiának a kidolgozása, és hát abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy egy elképesztően jó csapatom van. Sokszor mondom nekik, hogy ezen én csak rontani tudnék, hogyha beleszólok, úgyhogy hagyom őket dolgozni. Nyilván adott kereteket közösen megállapítjuk, de én nagyon szeretek velük dolgozni, és örülök, hogy ők dolgoznak velem. És hát nyilván a Falvé kapcsán mindig az jön elő, hogy mindig az első számú márka a csoporton belül, ezért rögtön a legnagyobb figyelem, nyomás az a Volkswagenen van, és a Volkswagennek kell hozni azokat a számokat, amiket kell, és az elsőleges kérdés, hogy a Volkswagennel mi van. Ezt egyébként szeretem, tehát valahol ez egy ilyen jó nyomás az emberen, hogy mindig toppon legyen, és mindig a maximumra törekedjünk. Az a pillanat érdekelne, amikor nyilván lenegózod magaddal, hogy akkor mostantól nem fogok mindenbe belefolyni. Az első olyan eset, és nyilván nagyon jó kollégáid vannak, de nem hiszem el, hogy 5 év alatt nem volt olyan, hogy valaki hibázott egyet. És hogy amire azt mondhattad, hogy ha ezen jobban rajta tartom a szemem, akkor elkerülhet. Hogy az az érzés, és azon úgy túllépni, hogy ne menj vissza a régi, kvázi ilyen mikromenedzseri szerepkörbe, ez ott akkor mennyire volt nehéz? Amikor egy kollégám hibázik, akkor nyilván ez benne van. Tehát, hogy én is hibázom, ők is, tehát, hogy én mindig a reakciót nézem a kollégán, hogy őt ez mennyire zavarja. És megint csak szerencsés vagyok, mert a csapatban szinte mindenki maximalista a saját munkájával kapcsolatban. És ugye azt látom, hogy lelkibeteg lett, mert ő akár elrontott valamit, elszámolt valamit, vagy bármilyen hiba történik, akkor nyugodt vagyok. Mert tudom, hogy tehát ő rosszabbul érzi magát, mint én, és nagyon fog arra figyelni, hogy legközelebb ne legyen ilyen hiba. Tehát, hogyha valaki hibázik, az rendben van. Nyilván, hogyha minden hónapban elkövet egy nagy hibát, akkor előbb-utóbb megkérdezném, hogy mi a helyzet, de ilyenre nem volt még szükség, de mindig a reakciót nézem. Amikor nem a Volkswagen ügyes bajos dolgaival foglalkozol, akkor mi az, amivel ki tudsz kapcsolódni? Hát 3 évvel ezelőttig én sokat futottam, tényleg maratonok, stb. 3 évvel ezelőtt viszont megszületett a kisfiam, úgyhogy azóta a futáshoz visszaszorult, és egy sokkal nehezebb hobbim lett, ugye a gyerkőc. Úgyhogy engem ő az, aki kikapcsol. Habár nagyon sokszor úgy érzem, hogy ez komolyabb munka, mint a Volkswagen, de imádom minden percét, úgyhogy engem ő kapcsol ki. És akkor a futás az teljesen Hát most már próbálok visszajönni, egy sérülés is hátráltatott, de próbálok azért valamennyit futni, mert azért arra is szükség az embernek, de sokkal kevesebbet, mint korábban. amikor az ember maratont fut, és aztán kihagy egy ilyen időt, akkor, vagy ennyi időt, akkor mi az a következő hegy, amit kitűz magának, hogy jó, amit még mondjuk itt szeretnék egyben lefutni? Vagy... Hát egy 10 kilométert azért még szeretnék lefutni hétvégenként, még nem tartok ott, azt azért töredelmesen bevallom, de mondjuk a korábbi heti 60-70 kilométerről az a hétvégi 1:10-es, az szerintem az bőven elég lesz mostanában, úgyhogy inkább a gyerkőccel játszom. Előbb jól megsirattuk a Touareget, úgyhogy adja magát a kérdés, hogy a jelenleg elérhető palettából mivel jár a Volkswagen márka igazgatója üzemszerűen? Gondolom mindent kipróbálsz, de gondolom van egy saját autód. Így van. Hát azért én még kitartok a Touareg mellett, mert Utolsó töltényig. Utolsó töltényig védjük és emlékezünk rá, habár nekem igazából az is benne van, hogy én azért ebbe a tekintetben szeretem biztonságban tudni a családomat, és engem ez egy olyan megnyugvással tölt el, hogy egy ilyen autóba ülhetünk, tehát hogy ez az elsőleges indokom tulajdonképpen. De volt már sok eset arra, hogy mondjuk ID7-tel jártam, és ez elképesztően jó autó, tehát hogy el kell mondani, hogy nyilván elektromos autókkal kevesebbet járok, de azért el kell ismerni, hogy már eléri azt a színvonalat egyébként, mint egy belső égésű modellünk. Záró kérdésem, melyik modellt várod a következő időszakból a legjobban a Volkswagen palettáról? Az ID Polo-t nagyon várom egyébként, mert egy olyan retro hangulat van, és olyan elvárás van, amitől nagyon sokat várunk, és egyébként az ID Polo lehet az, ami egy komoly lökést adhat nekünk az elektromos autóértékesítésben, hiszen a többi, mondjuk, hogy ID3, ID4 esetében, illetve az ID7 esetében jó számokat érünk el, azt, amit szeretnénk, viszont egy szegmensből, ami az ID Polo szegmens,
abban nem tudunk részt venni. És az nekünk egy nagyon komoly volumen növekedést tud hozni a következő években, hiszen az kitűzött célunk, hogy elektromos autókban is elérjük azt a piaci részt, amit a belső égésűeknél, úgyhogy nyilván jövő év lesz az első évünk, ott teljes évben fog az ID Polo szerepelni a magyar piacon, úgyhogy nagyon nagy segítség lesz, meg egy jó image modellünk lesz egyébként a jövő évben az ID Polo. Az elmúlt percekben Pap Zoltán, a Volkswagen márkaigazgatója volt a vendégünk. Ha tetszett ez az adás, akkor iratkozz fel az Irányjelző YouTube csatornájára, illetve bárhol a podcastjaidet hallgatod, mi pedig hamarosan érkezünk egy következő epizóddal. Sziasztok!